találta édesapám, és úgy gondolta, hogy ez egy jó lehetőség lenne számunkra, mert ambíciót éreztünk abban, hogy elindítsunk egy vállalkozást. Vállalkozásom indítása ügyében kutakodtam egy kicsit a lehetőségek iránt, és akkor ott beleütköztem így a Keresőn keresztül ebbe a lehetőségbe. Barátom szólt, hogy megnyitották Közép-Magyarországi régióra is, és így tudok jelentkezni, hogy már benne van a programban a Nyíregyháza felől. Kerestem ilyen lehetőséget, és nagyon boldog voltam, amikor találkoztam vele az interneten. Igazából nyitott szemmel járok, szóval úgy külön nem kerestem, én csináltam a saját kis elképzeléseimet, és ha láttam, hogy van hozzá esetleg ilyen lehetőség, akkor azon mindenképp azért indulni akartam. Elképzelésem arra, hogy indítok vállalkozást, csak keresem a lehetőségeket, hogy hogy könnyebb, mind könnyebb elindulni, és ebben láttam meg a lehetőséget arra, hogy megpróbáljam. Természetesen volt elképzelésem, és ez a tőkegyűjtésre egy megfelelő, tehát úgy, hogy mellette képzést is tudunk kapni, tehát gyakorlatilag egy mentori segítséggel tudjuk elindítani a vállalkozást úgy, hogy még pénzt is tudunk hozzá kapni. Mi már ezt régen elterveztük, hogy mit szeretnénk csinálni, és most ez egy nagyon jó lehetőség ugye indításra. Igen, úgy gondolom, hogy ez egy nagyon nagy lehetőség, és egy nagyon nagy segítség is. Van egy konkrét ötletem, és ezt szeretném megvalósítani. A fiatalkorban még azért az ember nem rendelkezik mindig azzal a kezdőtőkével, ami mondjuk egy vállalkozás beindításához kellene, úgyhogy mindenképp nagyon pozitív, hogy van ilyen lehetőség egyáltalán. Számológépet hozni kellett, tehát itt kicsit gondolom, hogy itt a matematikai tudásunkra lehet, hogy szükség lesz. Az üzleti léthez kell egy olyan felkészültség, ami elengedhetetlen ahhoz, hogy ezt a pénzt úgymond forgatni tudja az ember. Nem lehet nyilván mindenki alkalmas erre az egészre, illetve nyilvánvaló, hogy ez a kompetenciamérés fontos ahhoz, hogy esetleg a későbbi oktatáson is megfelelően tudjanak teljesíteni a résztvevők. Hát az fontos persze mindenképp, hogy ezért ne csak úgy beessen valaki az utcára valami ötlettel a fejébe, aztán felvegye rá a támogatást, és esetleg ebből ne profitáljon úgymond az ország később. Úgyhogy kíváncsi leszek, mi ez a kompetenciamérés.